instant. Ey, ey, ey. Azt mondják káros a dohányzás, de én rágyújtok. De én rágyújtok, de én rágyújtok. Azt mondják tilos a belépés, mégis bejöttem. Mégis bejöttem, mégis bejöttem. Azt mondják tilos, ne ugorjak, amiben én régugrom. Én már régugrom, én már régugrom. A 90-es évek lüktetése visszatér a zenétekbe. Melyik 90-es évekbeli tárgyat hoznád vissza a mai világba, és miért? De jó kérdés. 90-es évekbeli tárgy. Én nagyon szeretem ezeket a fali órákat, tudod, amiben kijön a kakukmadár, én azt visszahoznám, azt gyártanám még egy 10-20 évig szerintem az működne. Egy SP1002-es sampler az így kurva jó lenne, hogyha azt így még többen használják. Hány százalékban vagytok zenészek, és hány százalékban túlélők? Fú, hát én túlélő vagyok, a többiek zenészek. Szóval alapvetően így néz ki a banda, mindenki más zenész, csak én nem értek a nyelvükön, szóval ezért tartom magam túlélőnek, mert még a zenészek között is valahogy úgy túlélek. Fú, hát igazából általában így üres a hűtő, így a közös kasszából úgymond, de zenéből igazából zenélünk, mert örülünk zenélni, tehát hogy imádunk zenélni, és kiskorunk óta zene vesz körbe minket. A túlélésről pedig annyit, hát hogy még nem indultunk be annyira, tehát hogy még azért van időnk. Nincs mit túlélni? Túlélni van mit, tehát hogy most is kurva éhes vagyok, hogyha így lehet fogalmazni, de igyekszünk. És a zenébe teszitek minden energiátok és időtök? Hát révén, hogy én zeneművészetibe tanulok, ezért az iskolába is a zenébe teszem minden energiámat, a szabadidőben is minden energiámat a zenébe teszem, csak hát meg is kell jelennie, de meg is fog. Mi a zenén kívüli dolog, amit titokban nagyon inspirált téged? Ugye a gördeszkázásból jött a hip-hop, engem az inspirál, például a bandából az egyik tag, a Marci, ő válogatott gördeszkás. Szóval ő előző héten nyert 500 eurós fődíjat, Debrecenbe is megnyerte. Azt hittem pont ő jön, de szóval ő rá nagyon felnézek, hogy ezt a hobbit, amit én mindig is akartam csinálni, mint profession, azért ő eljutott arra a szintre, hogy válogatott gördeszkás legyen. Te nem űzöd, de mégis inspirál, ahogy más űzik. Űzöm, az inspirál, hogy ő, ami, mint a rapben én próbálok erre a szintre felemelkedni, mint ő meg a gördeszkázásban sikerült eljutni erre a szintre, és emellett nagyon jó gitáros, szóval... Respekt neki ezúton is. Respekt Marci, Desefi Marci, shoutout! Szerintem a színészet nagyon. Mind a ketten így benne vagyunk egy ilyen színjátszó társulatban, hogyha lehet így fogalmazni, inkább ilyen stand-up-szer, ilyen komédia az egész varieté stílusú, és ezt Pali is nagyon szereti, én is nagyon szeretem, és így kurva jó. Mégis bejöttem, azt mondják ne ugorjak, amiben én régugrom. Én már régugrom, én már régugrom. Yeah, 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 Ha a zenekar egy közös álmot álmodna, mi történne benne? Mostában nagyon furcsákat álmodok. Ma is egy furcsa, mindig valamelyik zenekartaggal valamilyen érdekes sidequestet viszünk véghez. Skifi-szerű táj, és akkor így jönnek az űrlények, és akkor így sorra így bazd meg, így lőjük le őket. És meg van nagyon ilyen trippy dolgok, az biztos vagyok benne. Tehát, hogy mindenki ilyen 100%-ban ilyen szabad szellemű ember itt a zenekarban, legalábbis legjobb tudomásom szerint. Hát egy közöset álmodnánk szerintem, akkor az lenne benne, hogy elutazunk Belgiumba játszani egy nagy fesztiválon. Mert ez meg is fog történni egyébként, azért mondom, mert meghívtak minket. Ez nem csak egy olyan álom, ami így... Olyan álom, amit már úgy előre látunk, hogy meg fog történni, de mindannyian csak úgy elképzeljük, hogy milyen lehet. De mondjuk egy olyan koncert, ami nem egy hétköznapi, ami nem biztos, hogy Magyarországon zajlik. Tudnál egy ilyet mondani? Tudnék egy ilyet mondani? Nem tudom, én egy külföldi koncert, amin fellépnék, hogyha lenne újra Woodstock, de az esélytelen sajnos. A 69-es és nem a 99-es. Nem a mészárlás. már lángokban a ház, vigyázz oda, mit csinálsz? Mész előre, de nem tudod, mikor figyel a kabát. Nem is érdekeltek már ilyen a tudatosodás, meg a fogszúvasodás. Szoforó leghosszabb, figyelj, jobb lesz, hogyha arrébb állsz. Bánatos lesz, aki lát. Elveszem a koronát, és kijavítom.
Káromkodás helyett azt mondjuk, hogy kibe doré mi la faszolá. És kijavítom ebben az országban az összes kibe doré mi faszolá hibát. Faszolá hibát. Kibe doré mi. Ha a banda együtt maradna és egy teljesen másik hivatást kéne most hirtelenjébe választani, mit csinálnátok, ha nem zenélnétek? Hát szerintem ilyen asztalos, kőműves meló, az illik. Gördeszkapályákat is szerintem jól tudnánk építeni. Hát, hajós kapitány, gondolj bele egy ilyen nagy kalózhajó, és akkor én úgy kormányzok, valaki főz, valaki vitorlázik, az is menne, kalózok lennénk, modern kalózok. Szerintem az nem számít bele, hogy nem tudom, én el tudom magam képzelni, akár úgy is egy stúdióban, hogy én zenét csinálok, vagy nem, én nem hogy zenét csinálok, hanem zenét keverek mondjuk, vagy nem tudom, termeknek mérem az akusztikáját. Az volt a kezdeti álmom, mert én ezt tanultam sokáig az iskolában, aztán ugye sajnos ennek vége lett, mert bizonyos okok miatt, és most az új iskolámban már nincs erre lehetőségem, hogy ezt tanuljam. Pedig az nagyon sok lehetőséget adott volna, és azt így bánom is igazából, de igyekszem még valamit tenni érte. És ha azt mondanám, hogy mindenképpen a bandával közösen kéne egy melót vállalni, akkor mi az, amit mindenképpen mindannyian szeretnétek együtt csinálni? Hát mi ezt egyszerűen úgy mondjuk, hogy közmunkából megyünk nyugdíjba, tehát hogy szerintem az nagyon fajn lenne, hogy egy közmunkán, és akkor ott állunk ott a lapátokkal, és akkor így ütjük a ritmust, és akkor ott elreppelgetünk mindannyian, tehát hogy ez kurva jó lenne. Rámegyek erre a repitre, addig rep nincs, ameddig csend nincs, eszed tisztel vagyok, a senki se hiszi, hogy jobb repet a humidák át szép várj egy kicsit adlásom a képet, a nincs elázva, integrálva, köpködő folyton degradálok, emberként nyomjuk nem állatba, húsz az állat, itt letvárlak. Ha egyetlen szóval kéne leírni a zenéteket, amit még soha senki nem használt, vagy mondott rátok, mi lenne az? Nagyon sok minden van a fejemben, mert régen csináltuk ezt, hogyha nem tudtuk valaminek eldönteni a zenei stílusát, akkor kitaláltunk rá valami halandzsát. Szerintem ez az experimentál, kísérleti, dark, hip-hop nevet kapná mondjuk. Jó. Csupa nagybetűkkel. Ennyi. Hogy csupa nagybetűkkel. Igen. Jó, Abszolút. jó, elfogadjuk, király. Túl jó vagy ahhoz, hogy téged imádjanak. Az emberek haladók, hagyni kell, hogy hibázzanak. Akik nem értenek egyet, csak azok vitázzanak. Túl közel van a cél ahhoz, hogy kiszálljanak. Elvégzed a dolgot, vagy a dolgot végezel téged. Szóljon, aki téved, aki nem. Elbújhat a francba, hol a szabad gazda. Itt a szabadban, nem szorítom, emelem. Ahol kellett adtam, rap, hip-hop, szerelem. Szabad a gazban, kint a szabadban. Megfertőzve sterilen. Itt a magasban a hibákat magamban. Keresem, nem tudják, csak kevesen. Egy történelmi zenei szereplővel, zenésszel, énekessel, rapperrel jamelnétek együtt, hogyha lehetne. Bárkit lehet választani a történelemből. Hát én olyat választok, akivel találkoztam tavaly, Iggy Poppal. Mert ez valid, hogy gondoljatok bele, egy 60s Iggy Pop, hát milyen lenne még amíg él? Hát a múltból kéne, akkor Miles Davis-szel azért leülnék egy sessionre. Nem tudom, egy ősemberrel nagyon jamelnék például. Az kibaszott nagy lehet, hogy ott ütik a köveket, és akkor ott nyomjuk, az meg körben ülve, érted? Nagyjából egy ilyen beatbox lenne. Hát igen, de ilyen, Kövekkel. vagy nem tudom, valami nagyon régi afrikai törzsel, az például ott az is egy ilyen egy jam session, az nem tudom elképzelni, milyen lehet, vagy tököm tudja Bob Marley-val például, vagy Van olyan, kivel szeretettel bánok, de hosszú távon fárad. Olyan is, ki ismer, feltétel nélkül lelki támasz. Ismertem olyat is, ki lelépett szó nélkül, meg olyat is, ki nem akart engedni, pedig végül beláttuk mindketten, jobb a másik nélkül. Csendben messzeségtől egymást tovább szeretjük. Etett az idő, már rég egyedül, de ketten lettünk bennem. Volt, aki jól átvert és lementem a szintjére. Olyan is, ki felemelt, magával nem kérte. Ja, segítsek neki cserébe. Volt, aki egyre többet kér. És hogyha a zenekaratok egy film lenne, mi lenne a címe és ki rendezné? De ha rendező, akkor Imár Bergman rendezné. Ha nem, akkor mi mondjuk egy szakács? Én úgy gondolom, hogy ha valaki, a Joel a csapatunkból, ő például forgatókönyvírással is akar foglalkozni, ez a nagy álma. Szóval el tudom képzelni, hogy ő ír egy forgatókönyvet és meg is rendezi. Török Ferenc rendezni ezt a filmet. Palinak az apukája. Mi lenne a címe?
címe az lenne, hogy halált hozó fű. A lakatos ember. Lennének benne lakatok? Hogy mi lenne a visszacsatolás A egyébként? lakatlan emberbe sincsenek lakatlan emberek, mégis ez a címe, szóval... Köszönjük szépen, Pali! Jó, látok valamit, várj, megyek! Semmi se, ez a 60s live band, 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 jó, ez a 60s live